szeretnénk önöknek kedveskedni, jól töltsék el ezt a napot, és érezzék nagyon jól magukat itt a mi kis szeretett városunkban. A műsornak nagy sikere van, de mindenki a fürdőzést várja. Lubickolás, tó helyett az önkormányzat fürdőjében. Ez így biztonságosabb, mondja a polgármester. Ízlések és pofonok, ez az amerikai film címe. A gyerekek izgatottak. A jókedv azonban hamar alább hagy, amikor kiderül, hogy a film feliratos. Még a felnőttek közül sem tudja mindenki elolvasni a szöveget. Én kívánok nektek jó étvágyat, mindenki jöjjön ide és választhat mindenből. Van itt pacal, van töltött káposzta, különböző gyümölcsök. Várjál, segítek. Mi? Azt hiszem 18 gyerek van, már kérdeztem a polgármestertől. Ezért fővartanátok nekem ezresekről, a kisgyerekeknek akarok egy ezresnek. Én, mint polgármester, karácsonyi ajándéknak. Jó. Ezt is fölveszed? Kellemes karácsonyi ünnepeket, vagy vesztek ajándékot? Vesztek ajándékot, karácsonykor. Kellemes ünnepeket. Karácsonyra. Apunak oda ne adjátok ám, ez a tiétek. WC? Anyuka, várjál, anyuka csak a gyerekek kapnak. Miközben operatőrünk az ebédelő vendégeket vette, a hévízi polgármesteren maradt mikrofon rögzítette, hogy miről beszélget a kollégáival. Ezek a jövő héten is megjelennek hozzá, úgy gondoskodják. Haló, nem jönnek a kisebb falubuk is talán. Megértem. Látod milyen. Mi? Mert mindjárt kapsz. Hol voltál? Lajos? Hol voltál? Ki voltál? Jó. Nincs ezreseid a zsebedben? Ezresek. Pár darab. Százasban van. Így nem jó. De több, adjál még. Tényleg feltartatlan élmény Gilvánfa számára, és számomra is. Az a meleg fogadtatás, ami bennünket itt várt, ez leíratatlan. Egy hatalmas élmény. Nagyon sajnálom, hogy Gilvánfáról nagyon kevesen jöttek el. És újra a dolgos hétköznapok Gilvánfán. Már csak 364 ugyanilyen nap van hátra a következő hévízi látogatásig.